Hát jó reggelt. Végignyűglődve az éjszakát a fülledt szobában, az extra puha matracon arra jutottam, hogy ilyen tájt a sátor komfortosabb. Here we are now at yesterday's planned minimum, about 16 kilometers from the city center of Limoges. And of course the countryside is beautiful, but after getting through the 100th hill and valley and seeing the 100th farm, it gets a little bit boring, I'd say. Chapelle de Garenne-nek van. Mászás és mászás. A szervezetem már nagyon nem akar együttműködni. The quality of the bike routes here overwhelms me in many ways. At least we have some shade. Ez a Mialé napóra késik 2 órát. More than 3 trees. Sympa de la Riviera. Nos, hát végül úgy döntöttem, hogy mára ez az 57 plusz 16 kilométer is elég volt. Ugyanígy marad 46 a mai adagból holnapra, ami aztán valószínűleg tolódik tovább. De végtére is itt maradok a Parc de la Riviera kempingjében. És ráadásul, ha minden igaz, akkor ma van Bastille és még valamilyen meccs is. Úgyhogy most ilyen egészen koncentrált szociális élet lesz körülöttem.